Köszöntjük a Töri Maraton emelt részének a nézőit. Ennek a sorozatnak az a célja, hogy a témaköröket bemutassuk, amelyeket emelt szintű érettségén kérdezhetnek. Nyilvánvalóan nem teljes körű bemutatása lesz ez a témáknak, hanem inkább szeretnénk, hogyha 6-8, esetleg 10 gondolata is lenne a vizsgázóknak, ha ezeket a témákat fogják megkapni írásbeli, rövid vagy hosszú választ igénylő kérdéseknél, illetve a szóbeli tételek kidolgozásánál is legyen ez egy segítség. Úgyhogy már is belecsapunk, az első nagy témakörünk az ókor. Az első téma, és ugye minden téma feltételezi már a középszintű ismereteknek a birtoklását, ezért azokról már nem fogok beszélni ebben a sorozatban. Akinek erre van kedve, az az iskolánknak, a Bornemisza Péter Gimnáziumnak a YouTube csatornáján meg tudja nézni a 2024-es követelményeknek megfelelő Töri Maratont. Az első emelt szintű témakör a Római Köztársaság működése, amelyhez már is egy segítő évszámot is fölírtam a diára, ez pedig a Krisztus előtt, vagy időszámításunk előtt 510-től 27-ig tartó időszak. Ugye ez az az időszak, amely a res publicanak, amely egyébként azt jelenti, hogy közös ügyek a korszaka a római történelemben, ezt megelőzte 753-tól 510-ig a királyok kora, amikor 7 királya volt Rómának, ebből 4-et feltételezhetően mitikus királynak tekinthetünk, a városalapító Romulusztól elkezdve, és az utolsó 3 úgynevezett etruszk király volt tulajdonképpen történelmi személy valószínűsíthetően. Majd amikor az utolsó király Tarquinius Superbust elűzték egy Brutus nevű férfi vezetésével, akkor utána alakult ki a Római Köztársaságnak a mintája, hogy mintegy fél évezreden keresztül ilyen szisztéma szerint menjen a birodalomnak, illetve először csak a városállamnak, majd a korszak végére már birodalomnak a vezetése, és ugye 27 azért egy fordulópont, mert szintén emelt szintű érettségi témakör, Octavianusnak, az Augustusnak az uralma, és onnantól tekinthetjük a principátus rendszerét, amely császárságba fordul át, és tulajdonképpen ez az egyeduralom nyugati felében a római birodalomnak 476-ig, Krisztus után 476-ig tart, illetve a keleti felében pedig Krisztus után 1453-ig. De mi ebből most csak, mivel a követelmények így rendelik, a Római Köztársaság működését fogjuk megbeszélni. Ugye a római társadalomnak 2 nagy csoportja van, a patriciusok. A patriciusoknak a neve azt jelenti, hogy akiknek van apjuk, úgyhogy valószínűsíthetően ők voltak a városalapító családoknak a tagjai, és a plebejusoknak az eredetével kapcsolatban van számos vita, de feltételezhetően ők később költöztek be a városba. Na most a királyság ideje alatt a király együttműködött a plebejusokkal, hogy a patriciusokat valamennyire féken tartsa, illetve a hatalmát érvényesíteni tudja, de amikor a királyokat elűzték, akkor a király feladatait, a vezetés, a kormányzás, a szenátus névsorának összeállítása, adók meghatározása és a hadsereg vezetése, irányítás, ezeket a patriciusok maguk között osztották el, és tulajdonképpen a plebejusok képviselet nélkül maradtak, ha úgy tetszik. Milyen hivatalok, milyen magisztrátusok kapcsolódtak a Római Köztársaság működtetéséhez. Egyrészről a szenátus, amely 300, majd később 600 főből állt, ahogy az ábrán is látható, ők voltak azok, akik a törvényeket hozták, és megválasztották a különböző hivatalokra, amit magisztrátusnak nevezünk, a
a közülük való patricius személyeket. Ugye ezek a hivatalok egészen a 400-as évek közepéig nem nyíltak meg a plebejusok előtt, majd egy tiltakozó kivonulásnak, a Szenthelyre való kivonulásnak az eredményeképpen fokozatosan minden magisztrátust is betölthettek plebejusok. Milyenek voltak ezek a magisztrátusok? Ugye a konzulok hatalma volt a főhatalom, 2 konzul volt, ez pedig a király hatalmának kettéosztásáról szólt, hiszen az alapelv a magisztrátusok kiosztásánál a kollegialitás és az annualitás volt. A kollegialitás azt jelentette, hogy 2 vagy több személy viselte ugyanazt a hivatalt, hogy egymást támogassák és segítsék és ellenőrizzék is. Az annualitás pedig azt jelentette, hogy 1 évre választottak meg egy hivatalnokot, és utána abból a hivatalból ki kellett lépnie, és egyébként pedig éveknek kellett eltelnie, mire újra vállalhatott hivatalt. Alapvetően egyébként tehát a szabad, felnőtt férfiak, római polgárok, közülük is elsősorban a patriciusok vállalhatták ezeket a hivatalokat, illetve jelentkezhettek, kampányolhattak ezekre a hivatalokra, és közülük emelkedett ki a 2 konzul, amely a legfőbb hatalmat birtokolta. Ugye előttük 12 liktor vonult, akik a fascesszel vonultak, ami vesszőnyalábokba fogott bárd, és a vesszőnyalábokat bőrszíjakkal kötözték össze, amely 2 dolgot szimbolizált ez az eszköz, a hatalmat nyilvánvalóan, de annak a korlátozott voltát, hiszen a bárd, amely a hatalmat jelképezte, a vesszőnyalábba volt belekötözve, másfelől pedig a római nép egységét és a törvények uralmát jelképezte. Ugye a konzulokat segítették a prétorok, tehát tulajdonképpen ők ilyen alkonzulok voltak. Nagyon fontos volt a cenzornak a hivatala. A cenzorok állították össze a szenátusnak a népsorát, ezt nevezték indexnek, és tulajdonképpen ők döntötték el, hogy kik lehetnek a szenátus tagjai, és volt olyan a római köztársaság történetében, hogy a cenzor valakit kihúzott a listáról, kihúzta a szenátusi listáról, és annak az embernek el kellett hagynia a törvényhozást. Egyébként azzal a váddal húzta ki, hogy túlságosan görög erkölcsök szerint él. Ezt mindenki gondolja át, hogy mit jelenthetett. Akkor ugye a pénzügyekért feleltek a questorok. A questorok feladata volt a városállam, később a birodalom pénzügyeinek az irányítása. Ezen belül ugye nagyon fontos volt, hogy amikor hadjáratra ment a római hadsereg, akkor az egyik questor mindig elkísérte a hadsereget, amit a konzulok vezettek, és a hadizsákmánynak az 1/3 a város részére, az állam részére tulajdonképpen elkülönítette, a másik harmadot kapta a hadvezér, és a harmadik harmadot pedig maga a hadsereg kapta. És a városi felügyeletnek, a piaci árak megalapításának is volt hivatala, ugye az édilisznek a hivatala, tehát tulajdonképpen ez a magisztrátus, rendszer a királynak a jogosítványait, feladatait osztotta fel maga között. Volt egy olyan speciális hivatal, a diktátor, amely kilógott ebből a sorból. Diktátort csak vészhelyzetben választottak a rómaiak, akkor is csak fél évre, ugyanakkor korlátlan hatalmat kapott a diktátor, bármit megtehetett, és emellett pedig a hivatali ideje lejárta után a tetteiért nem lehetett számon kérni. Tehát egy nagyon érdekes hivatal volt, és egyébként egyáltalán nem volt negatív tartalma, mint amit ma sokan negatívnak látnak.
Ugye beszéltem a plebejusok küzdelmeiről, és végül a plebejusok is elérték, hogy legyen egy olyan hivataluk, amit néptribunusnak hívunk, ez pedig ugye a plebejusoknak a képviselője volt a szenátusban, illetve képviselői, akik vétójoggal rendelkeztek, bármilyen olyan törvényjavaslatot megvétózhattak, amelyről azt gondolták, hogy a plebejusoknak a jogait sérti. És azért, mivel nyilván nem voltak túl népszerűek emiatt, hogy a törvényjavaslatokat, törvények bevezetését akadályozhatták, ezért őket sacrosanctumnak, szentnek és sérthetetlennek nyilvánította a jog, a római jog, ami azt jelentette, hogy ha bárki bántalmazta vagy megölte a néptribunust, akkor az apagyilkosok büntetésével kellett kivégezni, az pedig azt jelentette, hogy zsákba varták és bedobták a Tiberis folyóba, úgyhogy vagy egy kutyát, vagy egy madarat, kakast alapvetően, vagy egy kígyót, vagy egy macskát még belekötöztek a zsákba, tehát ezzel megnyújtva a szenvedéseit, mielőtt megfulladt a folyó mélyén az elítélt. A népgyűlésekről ugye háromféle népgyűlés volt a plebejus gyűlés mellett, egyik volt a nemzetségi alapon, ebben a patriciusok vettek részt, azután kialakult a vagyoni alapon, illetve a területi alapon elv alapján szerveződött népgyűlés, de nagyon fontos, hogy a népgyűlésnek sosem volt akkora szerepe a római köztársaságban, mint az athéni demokrácia idején. A következő témánk Cézár és Augustus lesz, és ugye először Cézárról fogok beszélni, amikor ilyen piros feliratot látnak a címben a kedves nézők, akkor az mindig azt jelenti, hogy melyik része hangsúlyosabb a történetnek, illetve a témakörnek. Ugye Krisztus előtt 100 körül született Cézár, és tudjuk, hogy 44 márciusi idusán halt meg egy merényletben, de hogyan élte meg ezt a mintegy 56 évet? Amikor ő megszületik, már polgárháborús időszak van, ugye a néppárt, amely tulajdonképpen a szenátuson belül azoknak a csoportja volt, akik azt mondták, hogy a népnek, a populesznek az érdekeit képviselik, ez volt Marius vezette párt, a hatalomban küzdött az optimatákkal, ezek pedig azok a szenátori csoportok voltak, vagy csoport volt, akik azt mondták, hogy minden optimális, nem kell semmit változtatni a hatalom gyakorlásán, ennek pedig Sulla volt a vezetője. Meg kell jegyezni, hogy ugye már túl vagyunk Itália meghódításán, túl vagyunk a pun háborúkon, és tulajdonképpen a hagyományos reszpublika, amit az előző témakör során bemutattam, az válságba került, hiszen ezzel a struktúrával egyre nehezebb volt irányítani egy 3 kontinensre, Európára, Észak-Afrikára, Ázsiára kiterjedő városállamot vagy birodalmat, hiszen például a hadsereg sem tudott megfordulni aratástól vetésig, tehát nem volt idő, egyszerűen fizikai idő sem erre, és ezért kialakult Marius hadi reformja alapján a profi főállású katonasság Rómában, és ugye amit említettem az előző témakörnél, a questor feladatánál például a hadizsákmány elosztása, ezért a katonák elkezdtek a városállam helyett ragaszkodni a hadvezéreikhez, akiktől a zsákmányt remélhették, és ennek meg az lett az eredménye, hogy ezek a hadvezérek küzdöttek tulajdonképpen a főhatalomért Rómában. És mivel a Cézár rokonságban is állt Marius családjával, ezért nyilvánvalóan Sulla előtt nem volt szimpatikus, és amikor Sulla Krisztus előtt 86-ban proszkripció során kifüggesztette az állam ellenségei névsorát a Fórum Románumon, Róma főterén, és bántatlanul
meg lehetett ölni ezeket az embereket, Cézár is menekülésre kényszerült, és ugye a hagyomány szerint kalózok fogták el, akik mondták neki, hogy mennyi zsákmányért, 20 talentumért, aranyért el fogják engedni, és akkor ő mondta, hogy ő 50-et ér, ugye a 20 egy szenátusi tagnak volt az ára, egy 50 pedig a konzulé, a legfőbb hatalom birtokosáé, majd amikor kiváltották Cézárt 50 talentum aranyért, akkor néhány héttel később visszatért, már hadsereg élén, elfogta ezeket a kalózokat, és keresztre is feszítette őket, ahogyan ezt megígérte korábban nekik. Ugye ez az agilis fiatalember a katonai ideje után szeretett volna ő is konzul lenni, egyébként minden római államférfinek ez volt az álompozíciója, kicsit olyan, mintha valaki most a köztársasági elnöki vagy a miniszterelnöki posztért elindulna, és mindent azért csinál egész életében, hogy majd egyszer felülhessen a legfőbb közjogi méltóságok egyikének a székébe. Minden esetre a válsághelyzetből egy olyan megoldás született, hogy Cézár Crassusszal és Pompeiusszal, a kor két celeb hadvezérével és politikusával kötött egy megegyezést, ezt nevezzük első triumvirátusnak, amely ugye 3 férfi szövetségét jelenti. Krisztus előtt 60-ban, Lukkában kötötték meg ezt a szövetséget, és arról szólt ez a szövetség, hogy támogatni fogják egymást a hatalom megszerzésében, és fel is osztották egymás között a birodalom területeit, hogy ki hol fog befolyást szerezni, és ugye Crassus Ázsia, Pompeius Hispánia és Észak-Afrika, és Cézár pedig az európai területeket nyerte meg így, és Cézár ezután lett először konzul. A konzulátusa után, amely ugye 1 évig tartott, prokonzuli hivatalt kapott, és ennek pedig az volt a jutalma, hiszen ennek a konzuli hivatalnak a megszerzése rengeteg pénzbe került az aspiránsoknak, és ezért ennek az volt a jutalma, hogy Galliába kapott prokonzuli megbizatást, és ahogy a dián is látható, 11 évig tartó, illetve 9 évig tartó háborúskodás során meghódította a Gallia tartományát, és legyőzte Vercingetorixot, a gall felkelők legnagyobb vezérét, és ezután visszatért Rómába. Ugye a hagyomány szerint ekkor hangzott el a híres mondása, hogy a kocka el van vetve, amikor a Rubikon folyót átlépte, és a szenátus tiltása ellenére hadsereggel érkezett meg Rómába. Itt ugye ennek hatására Pompeius elmenekült, Crassust korábban megölték már a Karrhei csatában a pártusok keleten, Szíriában, tehát ő már kikerült a hatalomból, és tulajdonképpen a vezetésért Cézár és Pompeius között kezdődött el a polgárháború. Cézár elment Egyiptomba Pompeiust üldözve, ugye előtte Görögországban Pharsalusnál legyőzte Pompeius csapatait, és ott ugye megismerkedett Kleopátrával, erről a románcáról nem szeretnék most hosszan értekezni, minden esetre ugye ez egy hellenisztikus uralkodónő volt Kleopátra, akinek komoly befolyása volt Cézárra, nem csak magánéletében, hanem politikai szándékaiban, sőt ez a politikai befolyása majd a következő témánál említendő Marcus Antoniusra is kiterjedt. Minden esetre Cézár 45-ig legyőzte a lázadókat, például a zemai csatában, Kis-Ázsiában. Ez olyan gyors győzelme volt, hogy ezután üzente meg a szenátusnak a Veni Vidi Vici, jöttem, láttam, győztem című üzenetét, mert körülbelül ennyi idő alatt sikerült az ellenséget legyőznie, és bevonult Rómába, miután Pompeius híveit Hispániában is legyőzte, és tulajdonképpen
ővé lett a főhatalom, bár ez kimondhatatlan volt a korabeli Rómában. Ugye magisztrátus halmozás írtam fel ehhez a diához, azt jelenti, hogy tulajdonképpen Cézár volt a konzul, Cézár volt a cenzor, örökös diktátorrá választották, és néptribunus is lett, noha patricius származású volt, és ugye a néptribunus csak plebejus lehetett. Cézár ezt úgy oldotta meg, hogy az egyik kliensével, aki plebejus származású volt, örökbe fogadtatta magát, így 60 felé, és vagy 50 fölött, és így tulajdonképpen méltó lett erre a címre, és hivatalra. És ugye ez a magisztrátus halmozás jelentette azt, hogy igazából szent és sérthetetlen lett, bármit megtehetett, számon kérhetetlen lett a tetteiért, ugye ez a néptribunus diktátor hivatalokban benn van, övé volt a főhatalom, ez volt a konzuli hatalom, és ugye mint cenzor beleszólhatott a szenátus névsorának összeállításába. Különböző címei és szimbólumok kapcsolódtak a vezetéséhez. Például ő volt az első olyan élő római államférfi, akinek az arcképével pénzt vertek Rómában. Tehát ő volt az első ilyen államférfi, és ugye többször felajánlották neki a koronát, egyik ünnepen Marcus Antonius egy szent kerületet körbefutva egy diadémot ajánlott Cézárnak, és amikor felajánlotta, akkor az összegyűlt tömeg nem újjongott, és ezért Cézár mindig visszautasította, amire újjongott a tömeg, és tulajdonképpen ez volt a közvéleménykutatás, hogy vajon elfogadná-e a nép, hogy ő király legyen, és hát ez látszott, hogy azt nem fogadnák el azért. Mindeközben ugye végrehajtott egy naptárreformot is, mégpedig ugye a nap járásának megfelelően 365 napos évet hozott létre, bár tudjuk, hogy egy negyed nappal így is lemaradt, amit majd a 16. században Gergely pápa korrigál, és akkor most már a Gergely naptárunk van, és addig ugye Julianus naptár volt, Cézárról elnevezve, és a naptárreformnak tulajdonképpen ez volt a jelentősége, és miközben úgy döntött, hogy Nagy Sándor utódjaként elindul a pártusok ellen, ez volt az a keleti nép, amely megölte a Carrei csatában Crassust, ehhez ugye még nagyobb hatalommal kellett volna őt fölruházni, és ezért a szenátuson belül egy összeesküvés kezdődött, amelynek az élén ugye Cassius és Cézár fogadott fia Brutus állt, és emellett még Cicero, a híres szónok és a szenátus tagja is támogatta ezt az összeesküvést, és hiába kapott Cézár jóslatokat, hogy óvakodj Március idusától, mégis elment arra a tanácskozásra, amelyre várták, és ott pedig ugye halálra szurkálták a Cézárt, és ezzel véget ért az ő uralma, és ez jelentette azt, most már áttérve Augustusra, hogy kiújult a polgárháború, és ugye Octavianus, aki akkor 18 éves volt, 44-ben lett Cézárnak az utódja. Miért ő lett az utódja, hiszen egy 18 éves fiatalember volt csupán? Azért, mert Cézár a korábban megírt végrendeletében őt jelölte ki utódjául. És szerencsére Brundisiumban tartózkodott, ahol Cézár légiói is ott voltak, tehát már is volt hadserege. Rómába vonult, és megküzdött a szenátussal is. Ugye Cézár gyilkosai, Brutus és Cassius Görögországba menekültek, ugye a görög tartományok és a keleti tartományok voltak a leggazdagabbak, tehát be akarták szedni az adót annak érdekében, hogy hadsereget tudjanak szervezni és fenntartani, hogy megküzdjenek ugye Octavianusszal és a hozzá csatlakozókkal, de Octavianus először a szenátussal harcolt, és egy fura csata után
kiegyezett a szenátussal, és megköttetett a második triumvirátus Krisztus előtt 43-ban, amelynek a tagjai voltak Octavianus, Lepidus, aki Cézár lovasságának volt a vezetője, és Marcus Antonius, aki pedig ugye Cézárnak barátja is volt és alvezére, és ők vonultak át így Görögországba Cézár gyilkosainak a megbüntetésére, ez volt a fő programjuk, és Philippinél Krisztus előtt 42-ben legyőzték Brutust és Cassiust, akik öngyilkosok lettek, és ezután úgy tűnt, hogy véget ér a polgárháború, a triumvirátus különböző hatalmi érdekek miatt hamar fölbomlott, és például Lepidust megjutalmazták idézőjelben a Pontifex Maximus, tehát a római vallások főpapja címével, ami nagyon tekintélyes cím volt, de valójában politikai tartalmában nem volt elégséges ahhoz, hogy benne maradjon a főhatalomért folytatott versenyben. Marcus Antonius pedig keletre vonult Alexandriába, és Kleopátrával élettársi viszonyt kezdeményeztek, amely azért volt nagyon sértő, mert Cézár illetve Octavianus egyik rokona volt a felesége, és személyes sértettséget is érzett Octavianus, illetve mivel a gabona miatt, az egyiptomi gabona miatt nagy szükség volt a tartományra Rómának, és nem akart egy hellenisztikus erős ellenkirályságot a birodalom területén, ezért hadat üzent tulajdonképpen Octavianus Marcus Antoniusnak és Kleopátrának, és az Actiumi tengeri csatában Krisztus előtt 31-ben legyőzte őket. Ezután ugye üldözőbe vette a két menekülőt, akik Egyiptomban öngyilkosságot követtek el, és Krisztus előtt 30-ban Egyiptom római provinciává vált, és ezt követően Krisztus előtt 27-ben a szenátus, mivel véget ért a polgárháború, az Augustus fenséges címmel ajándékozta meg Octavianust, aki ezután tulajdonképpen személynévként viselte ezt a nevet, és Krisztus előtt után 14-ig ő volt a princeps, az első polgár, amely azt jelentette, hogy megtartotta a köztársasági formákat, ugyanakkor az egyeduralmat gyakorolta, és ez pedig a hadseregen alapult, ugyanis a 22 légiót fegyverben tartott, de a légiókat eltávolította Rómából, hogy a politikai ellenfelei ne tudjanak ellene fölkelni, és a birodalom perifériájára helyezte el a légiókat, és ezeket a provinciákat, amik a birodalom perifériáján voltak, és még úgy is kellett stabilizálni és pacifikálni őket, ezeket a kezében tartotta. Ezek lettek majd később az úgynevezett császári provinciák, és a birodalom belsejében lévő már romanizált tartományokat pedig a szenátus irányítása alatt hagyta meg. Ugye a konzuli hivatallal való élés során pedig nagyon bölcsen járt el, hiszen 2 konzul lehetett, ha minden évben őt konzullá választják, és képzeljétek el, és a nézők is képzeljék el, hogy tényleg minden évben konzullá váltották, de néhány nap után mindig lemondott, és átadta valakinek a konzuli címet, nem mintha ezzel a főhatalmat elvesztette volna. Viszont az ő uralkodása alatt kiépült az úgynevezett Pax Romana, a római béke, hogy a határokon, a limesen belül nem voltak háborúk, nem volt konfliktus, úgyhogy ezért az ő uralma teremtette meg azt a korszakot, vagy vezette be azt a korszakot, amit császárságnak hívunk, amikor a hatalom egy ember kezében van, de egészen a 60-as évek végéig ezt principátusnak, az első polgár uralmának nevezzük. Ugye ki volt az első polgár? A szenátus legtekintélyesebb tagja, aki tehát a római társadalom első polgára, és tulajdonképpen ez volt Augustus, és mindenben az ő véleményét követte a szenátus. Egy nagy ugrással megyünk a hun birodalomra,
a következő témánk. Ugye itt egy térképet látunk, ami Attila a hun birodalmát jelenti. Ugye a hun az egy nomád nép volt, nagy állattartó nomádok, a sztyeppén éltek, amely tulajdonképpen a Kárpátoktól egészen belső Ázsiáig, mai Mongóliáig húzódó terület, és ezen a területen éltek, és katonáskodással foglalkoztak, és amikor a 4. században nem sikerült nekik betörniük Kínába, akkor nyugat felé fordultak, és találkoztak a gótokkal, akik meg kelet felé mentek volna, és 375-ben legyőzték őket, és elkezdték a keleti gótokat eltolni nyugat felé, és elindították a népvándorlást. Ugye egy Balambér nevű fejedelem, hun fejedelem volt az, aki meghódította Kelet-Európát is, és egészen a római Limesig, tehát a Duna vonaláig tolta el a hun birodalom határait, ahogy látjátok, és látják a nézők is a képen, egészen a mai kelet-európai térségre terjed ki az uralma. Ugye ő adót követelt a meghódított népektől, illetve ha háború volt, akkor katonákat, és emellett a meghódított népek királyainak, vezetőinek a gyermekei közül túszokat tartott az udvarában, ezzel biztosítva a szülők és a rokonok lojalitását, hűségét. Attila emelkedett ki a 400-as évek közepén a hun fejedelmek közül, miután a testvérét Budát meggyilkoltatta, egyedüli fejedelem lett, és valahol a felső Tisza vidéken volt az ő központja, tehát tulajdonképpen ahol mi most, ugye mi pesti oldalon ülünk a felvétel pillanatában, mi Hunniában ülünk, ha úgy tetszik, és ugye akik Budán vannak most a nézők közül is, azok pedig Pannóniában, és Attila tudatosan viselt pszichológiailag is hadat a római birodalom ellen, elsősorban a nyugat-római birodalommal harcolt, ugye 395 óta 2 római birodalom volt, mert a kelet-római birodalom adóval váltotta meg a hunoknak, hogy a lovaikat ne fordítsák Konstantinápoly felé, ne támadják meg őket, adót fizetett a kelet-római birodalom Attilának. Ugyanakkor a nyugat-római birodalom ezt nem tette meg, és Attila, ugye ebben az időben már keresztények a római császárok, és a birodalom lakosságának is elő van írva, hogy kereszténynek kell lenni, és Attila tudatosan használta az Isten ostora jelzőt, azt mondta, hogy őt az Isten küldte büntetésül a rómaiak bűnei miatt. Kétszer tört be a birodalomban, az első a 451-es támadás volt, a mai Franciaország területén Catalaunumnál egy eldöntetlen csatát vívott Aetius római hadvezérrel, Aetius, és egy umlaut van az A betűn, tehát Aetiusszal vívott egy csatát, aki egyébként korábban Attila udvarában volt túsz, és ezért ott megtanulta, hogy a hunok hogyan harcolnak, és egy eldöntetlen csatát vívott velük, majd 452-ben már Róma felé indította meg a támadását, elfoglalta Aquileia városát, és megérkezett Rómához, ahol ugye ebben az időben már nem a császár fogadta őt, hiszen a császári udvar már Ravennában volt, hanem a pápa ment ki elé, és a pápa meggyőzte Attilát, a hagyomány szerint a pápa fölött megjelentek Attilának angyalok, és ezzel visszafordulásra késztette a hun hadvezért. Ezután 453-ban viszont Attila meghalt, máig tisztázatlan körülmények között az egyik esküvőjén, elnézést, és ezután a római birodalom, vagy a hun birodalom a széthullás útjára lépett. Egy következő témánk a pénz az ókorban.
Ugye a pénznek a fejlődéséről egy-két dolgot. Kezdetben a termékcsere volt, tehát aki búzát termelt, az elcserélte tyúkokra, aki fazekat csinált, elcserélte búzára, és tulajdonképpen a termékek cseréje zajlott, nem volt meghatározott fizetőeszköz, és alapvetően ez az időszak az árupénz időszaka, amikor az áruk voltak a pénz, és ezt követték a különböző nemesfémekből készült rudak, és ebből kapta, tehát rúdpénz volt, ilyen rudakat készítettek, kis botokat, nemesfémekből, és ebből jött a görög kifejezésből, a drakméból, a marokból a pénz egyik első elnevezése, ugyanis a spártaiak vaspénze, amit egyébként csak a spártai államon belül használtak, vaspálcikákból állt, és azt tekintették egy egységnek, amit egy felnőtt férfi a markával így össze tud fogni. Így. És akkor ez volt a drakmé. És ugye a 7. századtól Lüdiában vannak már vert pénzek. A képen egy 6. századi, de lüdiai pénzt látunk, kroiszos, a krőzus latinosított változatban, vagy köznyelvi változatban, kroiszos király pénze. Ugye a föníciaiak használták nagyon intenzíven a különböző pénzeket, és már megjelent a pénzváltás is, hiszen ők, ezek a föníciai városállamok kereskedő államok voltak. Perzsiában, ugye, ahol erős volt a központi hatalom, és ott Dareikos néven, ugye Dareios király verette az első pénzt, első Darius, és ebből lett a Dareikos, a perzsa pénz, és miért volt fontos, hogy az állam pénzt veretett, és véget ért ezeknek a nemesfém rudaknak a korszaka, mert az állam garantálta azt, hogy van nemesfém az adott pénzben. Tehát az államnak volt erre garanciája, hogy az uralkodók garantálták, hogy az aranypénz nem rézből van, az ezüstpénz nem vasból van, hanem benne van a nemesfém. Következő témánk az ókori írások, és ez nagy zavart okozhat minden vizsgázónak, hogy mit is értünk ókori írásokon. És én megpróbáltam néhány szerzőt fölhozni, akikre talán lehet hivatkozni majd, vagy amely talán előfordulhat az emelt szintű érettségi rövid, hosszú választ igénylő kérdéseiben, vagy a szóbeli beszélgetések során. Ugye a görögöknél volt 9 múzsa a különböző művészeteknek és tudományoknak, amiket egyébként művészeteknek tekintettek, például a történettudományt is, amelynek most itt egy szerény aspektusában mozgunk. Ezeknek voltak múzsáik, akik hát természet fölötti lények voltak, és tulajdonképpen azóta is a kifejezés a művészeti alkotást ihlető személyekre használják. Először történetírókat, görög és római történetírókat szeretnék mondani a kedves nézőknek, és itt a jelenlévőknek. Ugye Hérodótosz képét látjátok, ő a szakállas úriember. Hérodótoszt nevezik a történetírás atyjának, nem azért, mert először ő írt történetet, hiszen nagyon sok helyen leírták már azt, hogy mi történik, hanem azért, mert tulajdonképpen a modern történettudomány módszereivel dolgozott. Itt láttok egy térképet, ami Hérodótosz világát mutatja be, ami a könyvében a görög-perzsa háborúkban, amely egyébként 9 nagy tekercsből állt, pontosan a 9 múzsának ajánlva, és Hérodótosz volt az első, aki nem csak leírta a történeteket, és nem az isteneket, tehát ő volt az első, aki nem az isteneket tette meg a történelem mozgatórugóivá, hiszen a Homérosz által leírt szintén történeti esemény a trójai háború mögött, ugye erősen ott vannak az istenek, de Hérodótosz már csak a politikai folyamatokat, a szándékokat vizsgálta, leírta a történeteket, nagyszerű leírásokat adott Egyiptomról, Perzsiáról,
Lüdiáról, tehát tényleg utána járt a dolgoknak, beszélgetett szemtanúkkal, és ezekből írta meg a könyvét. Ugye Thukydides a következő görög történetíró, akit majd figyeljetek a vizsgán, hogy ne Thukydides-nek mondjatok, hanem 2 D-vel, és nem K-val, nem 2 K-val, hanem 2 D-vel írja a nevét, Thukydides, és ez egy vizsgatip volt. Tehát Thukydides a Peloponnészoszi háború történetét írta meg, ami ugye nagyjából onnan folytatódik, ahol Hérodótosz műve befejeződik. Ugye ő maga is résztvevő volt, hadvezér volt, athéni hadvezér volt, és leírja a háború okait, és azóta is a politológiának, ennek a tudománynak egy fontos része a Thukydides, látjátok, én is elcsúsztam benne, Thukydidesnek az írásai, ugyanis ő írja le azokat a folyamatokat is, amelyek például a nagyhatalmakat belekényszerítik katonai konfliktusokba, úgyhogy ma is tanulhatunk belőle, ahogyan Hérodótoszhoz kötik, ugye, hogy a történelem az élet tanítómestere. Plutarkhosz már szintén görögül írt, de ő már a római korban volt szerző, Krisztus utáni első században, és ő neki a leghíresebb munkája a párhuzamos életrajzok, amiben gyakorlatilag leírja a görög és a római hősöket párhuzamba állítva, például Nagy Sándort Cézárral, Thézeuszt Romulusszal, tehát a különböző karaktereket összerakja, és nagyon tanulságos, mert a klasszikus történetírásnak ez volt a célja, hogy emberi sorsokon és történeteken keresztül bemutatni a felemelkedés és a bukás okait és útját. Titus Livius már latinul írt, római történetíró, a Város története című munkája ad képet a római történelemről, egészen a városalapítástól az első századig, Cézár koráig. Egyébként Julius Cézár is nagy történetíró volt, mert a gall háborúkról és a polgárháborúról írt ő történelmet. Tacitus a következő római történetírónk, aki már a germánokról, a polgárháború végéről, Cézárról, Augustusról is írt történeteket, leírta a történeteket, ugyanakkor viszont egy nagyon érdekes elf fűződik a nevéhez, a harag és elfogultság nélkül, magyarul az úgynevezett objektív, világnézetileg semleges történetírás meghirdetése, tehát harag és elfogultság nélkül, objektíven. Ennek csak annyi szépséghibája van, hogy ő írta Julius Agricola történetét, aki Britanniát hódította meg Rómának az első században, és felmagasztalja, felhájpolja Agricolát, és csak mi történészek tudjuk, de most már ti is, hogy Agricola volt Tacitus apósa. Tehát ennyit a haragról és az elfogultságmentességről, hogy kit emelünk ki. Hésiódosz, Homérosz és Vergilius azért kerültek ide, mert ők ugye nem történetírók, viszont írtak, tehát kénytelenek vagyunk velük foglalkozni, vagy hát meg kell említeni őket. Hésiódosz ugye az isteneknek a világáról írt, Homérosznak köszönhetjük ugye az Odüsszeát és az Iliászt, és Vergilius pedig az Éneásszal ugye megírja a rómaiaknak az eredet mítoszát tulajdonképpen Augustus megbízásából. És hát nyilvánvalóan lehetne még a Catóról írni, vagy a Pliniusokról, akik természettudományos, gazdasági munkákat írtak. Tehát tulajdonképpen az a lényege ennek, hogy a hellenisztikus kor után hellenisztikus kor után tömegével születnek meg az irodalmi és történeti munkák is, akár Xenofont lehetne említeni, és másokat. A görög filozófia a következő témánk, a filozófia, amelynek a jelentése ugye a bölcsesség szeretete, és tulajdonképpen a megjelenése, a modern filozófia megjelenése
a Krisztus előtti 6. századhoz köthető, és a görögökhöz. Hát miért más ez, mint a korábbi dolgok? Azért, mert a világ eredetét nem az istenekre akarják visszavezetni, hanem megpróbálják kitalálni, hogy hogy jött létre a világ, hogy jött létre az ember, és ugye először a szofisták, majd a Thálész jelenik meg, aki ugye őselemekre vezeti vissza a Földnek és a világnak a létrejöttét, a víz, a levegő, a tűz lennének ezek, de igazából a 300-as, 400-as, 300-as évek fordulóján indul el a görög filozófia klasszikus kora, a bal felső képen látható Szókratész, a jobb felső képen látható Platón, és az alsó képen látható Arisztotelész, a nagy hármassága a görög filozófiának. Ugye Szókratészhez köthető a bábáskodásnak a módszere, hogy egy dialógus során kérdések által vezeti rá az igazságokra a tanítványait. Ugye Platónhoz köthető az ideatan, hogy tulajdonképpen létezik egy felsőbb világ, ahol az ideák vannak, és minden, amit látunk, ezeknek a leképződése. Ugye ő alkotja meg az úgynevezett barlang hasonlatot, aminek során ugye arra utal, hogy mi csak részlegesen tudunk megismerni, és tulajdonképpen a filozófiának az a célja, hogy az embert felszabadítsa ebből a részleges megismerésből, és egy teljesebbe vezesse bele. Érdekes Platónnál, hogy államelméletet is alkot, ahol természetesen a filozófusok vezetik az államot, kik mások, és egyszer ezt meg is próbálták elkészíteni egyik görög gyarmaton, ő felépíteni ezt az államot, és szegény Platont eladták rabszolgának itt, úgyhogy a tanítványainak kellett kiváltani, valószínűleg nem annyira sikerült ideálisra ez az államképe. És ugye mind a ketten kivonulnak a városból, és ligetekben akadémiát alakít Platón, ott beszélnek a tanítványaikkal, ezt nevezzük egyébként peripatetikus oktatásnak is, amikor sétálva beszélgetnek meg a szabad levegőn, nem ilyen iskolai formákban vagy videón keresztül. Arisztotelész ide köthető még, ugye ő pedig az első olyan filozófus, nem mellesleg Nagy Sándor nevelője, aki egy komplex megismerésre, komplex tudásra törekedett, és például a természettudományoktól a politikán keresztül a matematikáig, amit egyébként filozófiai gondolkodásnak tartottak abban az időben, tulajdonképpen mindent művel Arisztotelész. Ugye Nagy Sándor halála után elindul a hellenizmusnak a korszaka, bár még itt a Nagy Sándorhoz hozzákapcsolnám mindenképpen a cinikusok vagy künikoszoknak az irányzatát, ami ugye a kutya szóból ered, akik mindent megkérdőjeleznek és mindent kigúnyolnak. Tulajdonképpen Diogenész, ugye, akiről tudjuk, hogy meztelenül élt, hordóban lakott, és rengeteg anekdota maradt fenn róla, hogy például fényes nappal, lámpással sétált Atén utcáin, és megkérdezték, hogy mit keresel, és ő azt mondta, hogy embereket. Tehát, illetve Nagy Sándor is meglátogatta Diogenészt, mikor bevonult Athénba, és megállt előtte, és Diogenész ott ült a hordója előtt, és akkor kérdezte őt Nagy Sándor, hogy mit szeretnél, mindent megadok, amit kérsz, mert tisztelte a filozófusokat, és bizonyára hallottátok a történetet, hogy Diogenész azt mondta, hogy azt kérem, hogy állj arrébb, mert eltakarod a napot. Ugye, tehát ez a cinizmus. A hellenizmusban két fontos filozófiai irányzat viszont kialakult, az egyik az epikureusok irányzata, Epikureosz alapította, ugye ő egy kerti filozófiát hirdetett, a saját házának a kertjébe gyűltek össze a tanítványai, ami azért volt a tanítványi köre újdonság erejű, mert bizony benne voltak nők és rabszolgák is, és ő tulajdonképpen a haláltól való félelem megoldását kereste, és ugye a kulcs kifejezése
a hedoné lesz, ami nem, ebből származik a hedonizmus, de ez ebben az időben nem csak az élvezetek hajszolását jelentette, hanem tulajdonképpen azt, hogy az ember éljen egyfajta ösztönszerűen, ugyanakkor azzal szabadította föl a halálfélelemtől a tanítványait, hogy az ember atomokból áll, ami a halála után fölbomlik, és nincs túlvilági élet. A sztoikusok volt a másik irányzat, amely Alexandriában alakult ki, és a sztoa, oszlop, csarnok kifejezésből ered, hiszen oszlopcsarnokokban a piacon beszéltek és tanítottak, ők pedig azt mondták, hogy az emberi fájdalom, lélek fájdalmának, élet fájdalmának a legnagyobb oka a vágy, és ezért a vágyakat, ha megöldökli az ember és nem vágyik semmire, hanem bölcsen belenyugszik a helyzetbe, amiben van, akkor nem lesznek szomorú problémái. A következő emelt szintű téma a római jog alapelvei. Nyilván a jogi egyetemre jelentkezők kedvéért tették ezt be, hogy felkészítsék őket a római jog vizsgára. Innen is sok sikert kívánunk nekik. Ugye a római jog alapdokumentuma 12 táblás törvények, amire fölírták tulajdonképpen a római törvényeket, amelyeket kifüggesztettek a Fórum Románumon, és a hagyomány szerint ezen tanultak meg latinul olvasni a római fiatalemberek. Ugye a római jog megkülönbözteti a magánjogot és a közjogot, tehát a magánjog az, ami az ember és ember közötti viszony, a közjog pedig az, ami az állampolgár és az állam közötti viszony, és a szokásjogra épült, tehát a különböző ítéletekre, ugye latin ügyekre és ítéletekre, eljárásokra, latin nyelven írták, és egy nagyon fontos alapelv származik belőle az, hogy nem minden tisztességes, ami szabad. Tehát ugye a jog megengedő, de nem minden erényes, tisztességes, amit az ember megtehet. Ezt a római jogot tulajdonképpen kodifikálni csak a nyugat-római birodalom bukása után fogják. 529-ben Justinianus császár uralkodása alatt ez a Corpus Juris Civilis, tehát ugye a polgárjogi gyűjtemény tulajdonképpen. És az első témakörünkben az ókorban, amely elég hosszúra nyúlt, az utolsó témánk nem más, mint a politeizmus keleten. Ugye mi a politeizmus? Hát a monoteizmus ellentéte, de jelentésében azt jelenti a politeizmus, hogy több istenhit, a monoteizmus azt jelenti, hogy egy istenhit. Minden ókori vallás, a zsidó és az időszámításunk körül létrejött kereszténység kivételével politeista volt, és két fontos fogalmat kell megjegyezni minden politeista valláshoz, a mítosz és a kultusz. A mítosz az a történet, ami leírja a vallás eredetét, és leírja, hogy hogyan jöttek létre az istenek, vagy az az Isten, mik a főbb cselekvései, ezek a mítoszok, ugye a mitológia szó ebből származik, a kultusz pedig a konkrét cselekedet, amivel a vallást gyakorolják, és ugye alapvetően az ókori vallások többségében elmaradhatatlan volt az áldozat bemutatás. Nagyon fontos megjegyezni a politeista ókori keleti vallásokhoz azt, hogy ezek önmegváltó vallások voltak mindegyik, tehát azért hitték el a mitoszokat, vagy fogadták el, és azért gyakorolták a kultuszt, hogy így sikerüljön elérniük azt a tisztaságot, amivel majd jó helyre kerülnek a túlvilágban. Ugye a politeista vallásokat benépesítik a mitikus lények, tehát ugye ide tartoznak az istenek, a félistenek és mindenféle mutációjuk ezeknek a lényeknek. A totemizmus megjelenik, ugye amikor valami fajta állathoz kötik a származását például a népnek, vagy pedig az istensége is félig állatformában jelenik meg, ugye az egyiptomi és a babiloni, perzsa istenségek ilyenek többnyire, ugye a
Az animizmus ide köthető, amelynek az a lényege, hogy mindennek van animéje, azaz lelke, a tárgyaktól elkezdve, és mindenkivel úgy kell bánni, mintha mi lennénk, lenne lelke, és ugye ez az animizmusnak a lényege, és ezekhez tartozik a mágia, tehát ezekkel a szellemi lényekkel való kapcsolattartás. A jóslás elengedhetetlen a politeista vallásokban, tehát a jövő felől való tudakozás. Ugye a legismertebbek a görög világban azok a jós helyek, mint Delfoi és Dodona, Rómában pedig ugye mindenképpen meg kell említeni a Szibilla vagy Szibilla tekercseket, amelyek a jóslatokat tartalmazzák. Ugye a politeista keleti vallások istenségei között vannak hibrid lények, tehát hogy állat és ember alakú, de a görög-római istenek már antropomorfok, tehát emberien néznek ki, olyanok, mint az emberek, és egyébként ugyanolyan erkölcstelenek is, csak éppen halhatatlanok. Az két év meglepő dolog lehet talán a kedves nézőknek és a jelenlévőknek ezen a dián. Az egyik, hogy miért az Akropoliszt, ugye Athénnak a fellegvárát tettem be képnek, hát azért, mert ez egy vallási hely volt. Ma turista látványosság, de ez tele volt templomokkal, és áldozatbemutatás zajlott, és körmenetek, és mindenféle kultusz gyakorlás. Olimpiát pedig, amiről az olimpiai játékok vették a nevüket, és ugye Krisztus előtt 776-ban volt az első feljegyzett olimpia, az pedig azért került bele ebbe a szórásba, mert az olimpiai játékok is a görög társadalmat összekötő vallási rituálék voltak. Köszönöm szépen a figyelmet, ez volt az ókor rész emelt szinten, hamarosan jövünk a következő résszel.